Mindjárt kész. Persze. Na. Téged is köröznek? Denverből jöttök? Igen, onnan. Szóval te is megpattantál? Nem, de szeretnék mielőbb kijutni a sivatagból, akár csak ti. Túl zsúfolt már ez a sivatag, mi? Jól beugrattál minket. Jól, mi? Nincs egy kis lőszeretek kölcsön? Volt egy kis afférom, és kifagytam mindenből. Kösz. Nincs mit, ezzel nem sokra mégy. Átvertél minket, haver. Kis hián odaégett a babunk is. Az az igazság, hogy én sejtettem, amikor megláttam a pofáját. Mondtam magamban, fiúk, ez ki akar szúrni velünk. Mindenit. Le az övekkel, fiúk. Hozzátok a gebéket. Az egyiket tegyétek a nyergem alá. Te mocskos, van pofát koldusoktól lopni. Miért ne? Na szépen leülni és kussolni. Hé, a babot. Hé! És mi dögöljünk ilyen? Na jó ez a bab. Melyik őtök a szakács? Üres. Úristen. Szevasztok. Itt van. Nyugi. Ezért még megfizetsz, te rohadék dökkesejű. Üdvözlöm a szakácsotokat. Rohadt jó volt a bab. Terence Hill, Újréti László. Bud Spencer, Bújtor István. Az ördög jobb és bal keze 2. További magyar hangok. Pécsi Ildikó, Kránic Lajos, Székhelyi József, Helyei László, Rokán Péter, Bus Gyula, Farkas Zsuzsa, Orosz Helga, Újlaki Dénes, Makai Sándor, Fülöp Zsigmond, Szokolai Ottó, Kun Vilmos, Csankó Zoltán, Kisfalusi Bálint.
Magyar szöveg Kertész Judit, hangmérnök Királybíró Sarolta, rendezőasszisztens Dóczi Orsolya, vágó Fényi Márta, gyártásvezető Németh Piroska, szinkronrendező Juhász Anna. A szinkron a Videobox stúdióban készült. Forgalmazza a Muki. The sun in the morning warms the cold night, What makes you go on to change your mind? How far down that road you've gone a long way. Zenéjét szerezte Guido és Maurizio De Angelis. Fényképezte Aldo Giordani. Turn the tables around. That good life can be found. You've got to be Trinity. Trinity stand tall. Trinity. Trinity. Írta és rendezte E.B. Clutcher. Na mi az? Jó lovacska vagy te. Siess már, ember, éhen döglök. Hadd hőjön meg, rögtön kész lesz. Szegény öregem, jól behúzott neked az a szemét. Fel a kezekkel! Mit mondasz? Fel a mancsokkal, azt mondtam. Ha lyukat akarsz a fejedbe, könnyen kaphatsz tőlem egyet, öcskös. Csak nem a törvény emberei vagytok. Mi bajod van? Tudod, a törvény, mint a csendőr például. Mi az, nyomja valami disznóság a lelkedet, mi? Mennyit tűzte ki a fejedre, 500-at? Még csak kezdő vagyok. De Fitzpatrick bíró azt mondta, ha így folytatom, felvihetem 1000-ig is. De még csak 50-nél tartok. 50 dolcsi? Ezt mivel érted el? Csirkét loptál? Nem, pulykát. Letehetett, pulyka. Na tedd le. Nyugi, nem vagyunk csendőrök, ülj le. Egyébként nem láttál a környéken valódi csendőröket? Nem. Egy darabig üldöztek, de aztán visszafordultak. Nem csípik a sivatagot. Ezen a gebén menekültél? Miért? Mi bajod vele? Hát láttam már szebb kancát is. Lehet. Nem egy szépség, de piszok jó gebe. Na, majd később meglátjuk. Ennek mi baja? Beteg? Nem, fejbe csapták, azóta ilyen szegény. Ki csapta fejbe? Valami nagy barom. Igen, csak eltalálhatta. Jól helyben hagyta, az fix. Hát azelőtt sem volt egy észkombány. Az is igaz. Figyeljetek, azt hallottam, hogy ha az ilyet még egyszer ugyanúgy fejbe csapják, mint először, helyre rázódik. Tényleg? Én is szakasztott ugyanezt hallottam. Ahogy mondod, a bácsikámnak sikerült is egyszer. Igen? Egy óriásit idesózott az apámnak. Aztán még egyet a biztonság kedvéért. De a papa ettől magához tért. Felugrott és behúzott a bácsikámnak.
aki az ő bátyja volt, az meg a helyszínen meghalt. Miért nem próbáljátok meg? Evi, gyere öreg fiú. Ne haragudj, öreg. Hát, ha igazat mond a kis tetves. Úgy látszik, beleegyezik. Na, Azt a... hát nem mindig sikerül. Igaz, én is szakasztott, ezt hallottam. Szedjétek össze, szegény szerencsétlen. Ne haragudj, Ebbi. Jó, Tessük, tessék. gyere. Hát, örventem, és köszönök mindent. Ide a lóval. Milyen lóval? A lovaddal. Kis pulyka tolva. Hát, én nem bánom. Hát ajánlom is. Ha csak neki nincs ellene kifogása. Mit mondasz? Azt mondja, nem. Gondolom, hogy megverekszünk érte, igaz? Valami olyasmi, öcskös. Hé, főnök, kezelésbe vehetem? Csinálj vele, amit akarsz, csak vigyázz, össze ne törd. Fejezd be, kész a bab. Na, kis tetű. A francba. Letenni a babot, és az öveket is. Leülni és kussolni. Hé! Egy szembabunk sincs már. Remélem nem akarod felfalni mindent. De, Hogy akadna meg a... Isten. Ugye nem lennél képes hidegvérrel halomra gyilkolni megmondom minket? őszintén, nem tudom. Csak kezdő vagyok még. Mit szokás ilyen helyzetben tenni? Helyetben én eltenném a fegyvert és odébb állni. Csak vicceltünk vele. Úgy. Igaz? De nem vagy a helyemben. Tudjátok mit, fiúk? Verekedjetek meg, aki a végén talpon marad, az megúszza. Na, rajta! Rajta, fiúk! Hé, vigyázz! Szegény Charlie, jól elbántok vele, szegény Muszáj, Charlie. indulás 1-2. Te, még egy szó, és akkor a nyakleves kapsz, hogy csak úgy füstöl. Na gyerünk! Papa, siess már azzal a vízzel. Megyek. Te föl! Gyere csak ki egy kicsit! Mi a nyavajáért menjek? Törődj vele, gyere csak ki! Nézd meg! Az idegeimre mész, te öreg. Semmit se lehet rád bízni. Rosszabb vagy, mint 20 gyerek. Épp bambinót fürdettem, erre kihívsz.
Ha most kimászik a kádból, az biztos, hogy jövő tavaszig nem hajlandó még egyszer beleülni nekem. Mi a bánatot akarsz? Megint rád jött a gutta ütés? Kis hián, anyukám, kis hián, szagolj csak bele a levegőbe. Fia! Kisfia! Jaj, a kis sokál! Visszajött az öreg anyjához! Azt hittük, a keselyük már tisztára rágták a csontodat, te gyerek! Hol voltál ilyen sokáig? Erre is, arra is. Miért nem írtál te anyukádnak? Azért, mert nem tudok írni. Te meg nem tudsz olvasni. Ami igaz, az igaz. Gyere be, van egy kis meglepetésem a számodra. Az van. Ide nézz, Bambino! Kit hoztam neked? Na, mit szólsz, fiacskám? Szevasz! Az úristenedet, Bambino, nem is örülsz az öcsédnek? Te istenverése! Van valami igaza a gyereknek. Ez a te kis sakálod elpuskázott nekünk egy egész ménest legutoljára. Na, te csak kussolj, teríts meg és pofa be. Te meg kis bárányom, fürödj meg, mert borzasztóan bűz lesz. De már is elmegy. Ha te maradsz, akkor igen. Beszélj már vele, papa. Ide hallgass, ha én neked volnék, most rögtön belefolytanám a vízbe. Csak nem veszed komolyan, amit az öreg félnótás beszél. Mama! Na, most már aztán elég legyen. Békesség legyen! Adjátok abba a marakodást. Kész az ebéd. Áj, bizony Isten. Soha az életemben nem láttam még két ilyen átok rossz testvért. Hogy az ég szakadna rátok. Bambino, ülj az asztalhoz, elég a duzzogásból. Az az enyém. Nézzétek ezt a gyönyörű állat. Mi a jó fene ez? Tudom is én, itt röpködött a ház körül valamelyik nap. Lehet, hogy sas. Lehet. Akkor lássuk. Nem zaválsz, amíg nem imádkoztunk. Már megint jön az átkozott imádkozásával ez a némber. Az idegeimre megy. Ne, papa! Mi atyánk a mennyekben. Te is anya voltál, akárcsak én. És ahogy hallom, neked is volt bajod a fiaddal. Úgyhogy biztosan megértesz. Arra kérlek, vigyázz az én két kölykömre. Már csak rád számíthatok. Ámen. Azt mondtam, ámen, bitangok! Ámen. No, jaj! Várj csak! A sajátodat edd és kerinte ki. Csak az uzáját akartam. Ígyunk, fiúk! Egészségünkre, és köszönjük az Úrnak! Hagyd már az urat. Hát, ha ő is épp ebédel. Nem árt, ha vigyáz ránk. Add vissza a madaramat.
Fiúk, nem gondoltatok még rá, hogy megállapodtok és megélhetés után néztek? Milyen megélhetés után? Dolgozzunk. Dolgozni? Azt azért nem muszáj, de megnősülhetnétek például. Annyi szép lány van a kupiban, aki mind csak arra vár, hogy elvegye valaki. Bizony, és azokból lesznek a legjobb Az már feleségek. szent igaz, én már csak tudom. Láttátok volna csak az anyátokat az esküvők napján. Na persze, még nagyon kicsik voltatok akkor. Te karonülőn voltál, te meg még csetszopó, de úgy táncolt a kocsmában egész éjjel. Mintha ma is látnám. Vörös bársony ruhában volt, a titkóján csak úgy feszült és vigyorgott, mint a holdvilág. Olyan boldog volt, de olyan, mint egy dökkesejű, ha kaját lát. Szép lehetett. Te, Berli angyalom, ha majd megtaláltad azt a tetűt, hoznál még egy palackbort? Kifogyott. Hagyd meg az uzát a mamának. Hagyd meg te a tiédet. Látogatóink jöttek. Hány? Vagy 4. Sheriff van köztük? Nincs. Hogy néznek ki? Azt nem tudom. Kendő van a pofájukon. Nyugi fiúk, vedd kezelésbe őket, aranyom. Majd tegyél egy kis lőszert a nyergem alá. Jó, csak aztán nehogy felrobbanjon a segged alatt. Nézzétek, ki van itt. Kicsi a világ, mi? Az. És milyen zsúfolt. Dobjátok el a fegyvert! Te is. Oké. Kifelé. Várj egy kicsit, aranyom. Ja, elfelejtettem. Mehettek. Na, indulás, mozgás. Te is 1-2. Hé, na, vigyázzon Kicsit vele! gyagyás vettem észre. Figyeljen rám, hölgy. Ha még egyszer kinyitod a pofádat, hallott, pajtikám? Megtöltök puskaporral. Lódulj! Messze, nyeld le. Köszönöm, szerelmem. Fiúk, az öreg beszélni akar a fejetekkel. Ne ellenkezzetek vele, nagyon oda van szegény. Túl gyorsan evett. Nem, a szokásos gutaütés. Ahogy elnézem, lehet, hogy az utolsó. Gyertek ide, fiúk! Fiúk, úgy érzem, hogy az öreg ketyegőm hamarosan kipurcan és beadom a kulcsot. De mielőtt elmegyek, tudni szeretném, hogy jó árat tűznek ki mindkettőtök fejére. Te miattad aggódom, fiam. Évek óta csak thanks, Lengs és csak thanks, Lengs nem csinált semmi komolyat. Úgy hallom, jó kártyás vagy, mégsem látok kártyát soha a kezedben. Azt mondom, légy te is lótolvaj, az komoly és szép szakma. Azt nem lehet csak úgy rips-rops megtanulni. Nézd meg Bambinót, ő már sinem van. De még mindig van mit tanulnia. Egy szép napon kiváló lótolvaj lesz. És fiúk, mostantól ígérjétek meg, mindig együtt dolgoztok. Micsoda? Vigyázz az öcsédre, zöldfülű még szegény, tanítsd meg a szakmára, védelmezd, mintha a saját testvéred volna. Ne szórakozz velem. Magamat kell megvédenem Na, tőle. hagyd dobja fel nyugodtan a talpát, jó? Rendben van, én megvédem. De akkor azt kell tennie, amit mondok. Különben megtudja, hol lakik az Úristen.
És nincs többé ló után kötött hintó. Jó. Ragaszkodsz hozzá? Igen, ragaszkodom. Vigyázz rá, hisz olyan, mint egy nagyra nőtt csecsemő. Igen. Ne aggódj, vigyázok rá. Asszony, erre inni kell egy viszkit. Sőt, legalább 2. Hozz ide az egész üveggel. Kérsz egy kis viszkit? Nem vagy képes rendesen ülni a nyerekben? Sajnos hamar elfáradok. Hova megyünk? Éjszaknak. Miért éjszakra? Mert azt mondom. Csak van jogom tudni, nem? Nem, nincs jogod. Azt csinálod, amit mondok, vagy elkalapállak. És addig én mit csinálok? Ne. Ébresztő. Lesz egy kis munka. Vedd fel. Miért? Első szabály. Amikor az úton feltartóztatsz egy kocsit, kendőt kötsz a pofád elé, hogy ne ismerjenek fel. Világos? Világos. Innia kellene valamit. A hasa fáj megint. Add ide! Siess! Fel a kocsira! Siess! Maradjatok, ahol vagytok, és senki nem mozdul. Igen? Fel a kezekkel! Igen, fel a kezekkel! Azt mondtam, fel a kezekkel! Mi a fász lövöldözöl? Hát fedezlek. Fel a kezekkel! Utoljára mondom. De ha felemeli a kezét, elejti a kölköt. Kus! Nem bánom. Ide az aranyjal, de semmi ramaszkodás. Ez minden vagyonunk, amit látsz, jó uram. Nyugatra jöttünk munkát keresni. Munkát? Már ezért is megérdemelnél egy sorozatot a fejedbe. Elég, nézz körül a kocsiban. Drága miszter, nincs ott semmi. Csönd! Hány éves ez a gebe? Fel a kezekkel, vagy szétlövöm a... Hello. Mondom, hello. Hello. Maga úton álló? Mi? Hát pillanatnyilag igen, úgy tűnik. De nekünk nincs semmink. Szegény farmerek vagyunk. Szegények? Hát, ez baj. Hé, te! Igyekezz már! Viszlát, maradjon szépen nyugodtan, ne féljen. Jössz már! Mit találtál? Egy öreg asszonyt rongyokban, meg egy kis száraz kenyeret. Ez soha az életbe ki nem emeled innen. Már 3 napja itt veszteglünk, szegény gyereknek fáj a hasa. Hallom. Orvoshoz kellene vinni. Orvoshoz? Szóval mégiscsak van pénzetek, ravasz róka. Eladnánk a kocsit, ha megvenné valaki. Jesszusom, az nehéz lesz. Kusz, inkább segíts. Mehet? Stop! 1, 2... Siess! Vigyázz, egy öreg asszony van benne, tudod? Igyekezz már! De nehéz ez a kerék. Na, tessék. Na, igen. Nem is volt olyan nehéz. De ne felejtsd el alaposan bezsírozni a kereket. Adj már neki egy 20-ast. Mi? No. Elvehetem? Vedd el. Nagyon köszönjük. Ha mindenki ilyen nagylelkű volna. Igen, tudom, reggeltől estig csak a rablókat várnátok. Figyelj, Bambino. Kusz, és ne nevezz Bambinónak. Ha nem, minek hívjalak? Semminek. Jó. Viszlát. Kösz. Jó utat. Mozogj már! Ez az öreg asszonynak szólt, mi? Elmentek? Úgy néz ki. Ilyen furcsa úton állókat sem láttam még. Én sem.
Nem rossz, mi? Tehát, ha még oda nézel. Hát, ha még oda nézel. Először is ne nézz a szemébe. Húzd össze magad. Igenis. Tartsátok szemmel azt a két fickót, a szemük se áll jól. Isten hozott Tászkánában, fiú. Itt kezdődik a valódi nyugat. Ha munkát kerestek, nagyon jó helyen jártok, mert munka az van. Vigyázz a lovakra. De aztán jól vigyázz rájuk. Te meg keres egy fegyverkovácsot. Addig én körülnézek egy kicsit. Jó lehetőségeket sejtek. Ha viszket a tenyered, vakard meg. A jó Isten áldjon meg Kösz, haver. benneteket. A kocsmában találkozunk. Még nem kértem inni. Hé, csapos! Mit akarsz? Adj inni. Szeretsz játszani? Most nincs kedvem, fáradt vagyok. Jó kis helynek látszik így első pillantásra. Majd megváltoztatod a véleményedet nem sokára. Miért? A nagykártyás Hendrix itt van a városban. Teljesen kifosztotta a barátaival a várost. Nagykártyás, ki az? Mindenkit megver, igazi profi. Nagyon ravasz. Nem létezik túljárni az eszén. De vigyázz, nagyon érzékeny. A kocsmában megnézheted, csak ne nézz a szemébe. Ideges lesz tőle, és... Hé, mister, nem kell a fegyvere? Hová megy? Tudod ki ez? Kártyás Hendrix, egy híres profi. Na is, talán félsz tőle. Van néhány tízesed? Ez már beszédöcskös. Nekem elég. Te meg mit akarsz? Szeretnék eldicsekedni otthon, hogy a híres nevezetes Hendrix-el zsugáztam. Bevesztek ötödiknek? A nagy szám a nyerő, ugye? Osz.
Passzolok. Legyen 30. Nem adom meg. Kiszálltam. Akkor viszem. Lássuk alapjaidat. Emelni is szokás, nem? Tízzel indulunk. Legyen 50. 100, ha benn akartok maradni. Két lapot kérek. Én is 2. Szolgáld ki magad. Száz. Ha nem veszitek zokon, 200. Szerintem te csaltál. Ezt te komolyan mondod? Igen, komolyan. Fizetek neked valamit, fiam.
Ha van benned egy kis viszki, kevésbé fogod érezni a golyót alsatban. Aha. Adj az úrnak egy dupla viszkit, akkor semmit sem fog érezni. Na, mi lesz már? Akarod látni, hogy csinálom? Előszörre nem lehet megjegyezni. Fejezd már be! Érted már? Azt hiszed, ezzel befejeztük? Igen, azt hiszem. Ezt még megkeserüled. Jól van, öcskös. Kezdetnek nem is rossz. Mennyit nyertünk? Hogy én mennyit nyertem? Mert te vesztettél. Jól van, tartsd meg a részemet. Ezt nevezem. Végre megkapta. Meg van mentve a város. Itt volt már az ideje. Nem vitás. Viszlát. Én azt mondom, úgy kell neki. Én is. Köszönöm, uram, köszönöm. Jó, viszlát. Viszlát. Ó, Szent Mózes! Ó, Szent Mózes! Hello! Mondom, hello! Hozzám beszél? Aha. Milyen szerencse, hogy újra találkoztunk, mert meg akartuk köszönni, hogy a múltkor kiraboltak. Akarom mondani, kisegítettek. Gyermekem, az nem rablás volt, hanem titkos megbizatás. Tudtam én mindjárt, hogy maguk nem lehetnek útonállók. Az az igazság, gyermekem, hogy épp egy különleges feladatot teljesítettünk, de erről egy szót se. Ó, hát csak nem titkos ügynökök. Hát igenis, meg nem is. Erről nem beszélhetek, de... Hát, itt akarnak letelepedni? Ha a papa munkát keres, ebben a városban biztosan talál. Igen, de a farmerek számára itt nem nagyon van munka. Azt hiszem, tovább megyünk San Joséba. San José? Igen, oda. Az aztán a jó hely, San José. Ott kezdődik a valódi, Ha nem múlik el, feltétlenül hozzá kell újra. Köszönjük, doktor úr. Köszönjük. Hát akkor viszontlátásra, kisasszony, sok szerencsét. Várjon, szeretném, ha a szüleim is látnák, hogy nem is igazi úton álló. Mama, papa, ez az az úr, aki... Ja, persze, ez az uraság segített kihúzni a kocsinkat. Rögtön megismertem. Te is, ugye? Igen. Olyan hálásak vagyunk magának, Mr. Nem mondhatja ám meg a nevét nekünk, mert képzeljétek, titkos ügynök, most is szolgálatban van éppen. Igen, valami piszkos ügylet folyik itt, és a kormány küldött ki minket, hogy járjunk utána. Hát ezért vagyunk itt. Ne szóljanak a kapitánynak, hogy elmondtam. Jaj, nem, dehogy is. Hello.
Ezek beköptek? Ne aggódjon, kapitány úr. Tudunk titkot tartani. Szerencsétek. Hogy van a kis szélzsák? Az orvos azt mondta, semmi komoly baja nincs. Csak egy kis aerofóbia. Csoda. Ja, errefelé ezt így hívják. Szegény gyerek, nagyon szenved. Egy kis viszki rendbe hozná. Igazán lekötelez, kapitány úr. Bár mindenki ilyen jó szívű lenne, mint maga. Akkor alkoholista válna a kölyökből. Ilyen különös, titkos ügynököket sem láttam még. Azt hallottam, hogy itt van a legjobb kaja egészen Friscoig. Sajnálom, uraim, itt csak a tagok ehetnek. És mit képzel, mi kik vagyunk? Engem nem tévesztenek meg. Erre tessék. Köszönöm. Az egész környéken. Igen, itt vannak. Uraim? Várj. Na, Mit óhajtanak, uraim? hozzá valami kaját. Talán kezdetnek az urak... Igen, kezdenénk már valamit tenni, pontosan. Nos, talán javasolhatok. Nem javasolod sem. Hozzon valamit enni, meg egy dupla viszkit. Bort az uraknak. Nem tetszik. Én már régóta várom, hogy a kormány egyszer csak a nyakunkra küld valamit. Mondtam már, Lopert, hogy ne izgasd magad. A kíváncsiság gyakran gyorsabban ől, mint a golyó. Csak nem arra gondolsz, hogy ne izgulj, mondtam már. Titkos ügynököket nem szokás lepuffantani, inkább lefizetni. Én még sohasem láttam olyat, amelyik nem hagyja el magát. Ha még egyszer ezt csinálod, véged. Oui, monsieur. Et voilà, chasse à la magdalene avec petit oignon, marron glacé, pommes de terre, petit pois. Champignon sauté. Remélem ízleni fog az uraknak. Minek örülsz annyira, mi? Et voilà. Oui. Et voilà. Oh, pardon. Clara! Úgy nézem, nem lesz nehéz dolgunk, uraim, sőt, könnyebb, mint gondoltam. Burgony rosé, monsieur. Nagyon különleges bor.
Jöhet. Ne nézz oda! Nem érted, ez botrány. Ne kezd ki velük. A marhák szebben esznek. Én mindent Ez elvettem. felháborító. Ha óhajtanak az urak betetőzni a vacsorát. Te akarsz tetőzni? Rendben, jöhet a tető. George? Cointreau, Curaçao, Grand Marnier. Na, mi legyen? Kell ez nekünk? Nő, hát ha gondolod. Gondolom. Minden rendben, George? Ez mondta ennek a hülyének, hogy gyújtsa fel, láttam. De, monsieur, ez a crêpe Suzette flambé. Mit csináljuk? Voilà. Igen. Majd én személyesen veszem kézbe a dolgot holnap. Legjobb, ha szemtől szembe beszél velük az ember. És hogy gondolod? Murdoch majd kidolgozza a részleteket. Itt vannak. Mi tartott ilyen sokáig? Tessék. Uraim? Hello, öreg fiú. Parker, James Parker. A társam Mr. Roper. Örvendek. Uraim, a kapitány úr. Hú, micsoda ló. Ez aztán pompás állat. Látom, ért a lovakat. Persze. Aha. Nos, uraim, gondolom, amilyen gyors észjárásúak már rá is jöttek, hogy miért hívtam össze ezt a kellemes kis összejövetelt, úgyhogy talán legjobb, ha a tárgyra térek. Úgy van. Egyszerű kis szívességet kérek öntől, kapitány úr. Mindössze annyit kérek, hogy hunja be a szemét. Szólhatok, kapitány? Amíg mi behunjuk a szemünket, addig maguk... Pontosan. Csak hogy van egy kis baj, Mr. Parker. Tegyük fel, hogy a kapitány úr behunja a szemét. Van neki egy másik szeme is, ugye? Azt gondoltuk, hogy 2000ért esetleg mind a kettőt behunná. Azaz
2 x 2, vagyis 4. Gondolom nekem is be kellene hunynom a szemem, igaz? Rendben, legyen 4000. Biztos voltam benne, hogy megegyezünk. Az államok kormánya sosem volt valami bőkezű az ügynökeivel, igaz? És az egész természetesen köztünk maradt. Természetesen. Örventem a szerencsének, uraim. Részünkről a szerencse, uraim. Murdoch, muszáj mindig ilyen csinadrattát csinálod, ha kell, ha nem kell. Murdoch egy kicsit másképp képzelte a szemük behunyását. Személy szerint én nem mindig keljeslem a módszereit. Hát, lehet, hogy igaza van neki, Mr. Parker. De azért jobb, ha az ember először tisztázza az erőviszonyokat. Mehetünk, hadnagy. Visszamennek Tascóba? Mehetünk oda is. De inkább San Joséba. Hát akkor azt hiszem, hamarosan meg fogják látni, hogy errefelé semmi olyasmi sincs, ami érdekelhetni a kormányt. Hát igen, ha bár beúnt szemmel elég nehéz meglátni bármit is. Igaz, kapitány úr? Na, indulás, hadnagy. Szóljatok a fiúknak San Joséban, de gyorsan. Por favor, señor sheriff, jöjjön ki velünk a missziós telepre. Hagyj már békén, rosszabbak vagytok, mint a Señor piócák. sheriffek, segítsen kérem, mi is amerikaiak vagyunk, mint maguk. Hát ez jó vicc. Talán vicc az ön számára, de nem a mi számunkra. Na most már tűnés, hagyjatok békén! Sí, señor. De ha szerzetesekkel beszélne, hogy... Vamos, si azt usted mondtam. tal vez. Mit csináljunk, Pablito? Nada ne nada. De nem bírom a pofáját ennek a sheriffnek. Csatlakozom. Oh, señores, bienvenidos en San José. Viszem a lovakat az istálóba pucolni. Gyönyörűen tiszta lesz. Gyönyörűen, muy gyönyörű. Ezt a gyönyörű lópucolásodért kaptad, akkor inkább ne vidd el őket. Mi? Mi? Ja, nem, señor, ezt nem ló miatt kaptam. Na jó, de vigyázz rájuk. Muchas gracias. Gracias. A fegyvereket, Mi bajod? a fegyvereket nem lehet fegyverrel bejönni. Ezt te találtad ki? Nem, de okos volt, aki kitalálta. Senki se lépett be fegyverrel. Ez a törvény nálunk. És ne nagyon szívóskodjatok, mert repültök innen. Mielőtt annyit mondtok, kisnyú. Mindig ilyen nyájas a vendéggel? Nem. Nem mindig vagyok ilyen nyájas. Nesze. Köszönöm. Itt a két ügynök. Tudod, akiről Parker beszélt? Szép kis társaság, mi? Van köztük ismerősöd? Az a még dumál, Rip Smith marhatolvaj. Rendes? Az, aki középen ül, Lenny Smith utonálló. És a másik? Az Stingery Smith, fegyvercsempész, orrlövész, nagymenő. Szóval nyugi. Ne nézz oda, de az egyik űrge ott, akit már láttunk egyszer a városban, rád mutogat és vihog. Te, ennek mintha csiklandoznák a talpát, egyfolytában röhög.
Na, hogy érzitek magatokat mi nálunk, he? Meséld el azt a jó viccet nekünk. Vigyázz, rátette a kezét. Ilyet többet ne csinálj. Mert laposra verjük az egész bandát. Mi van? Ha szabad kérnem, megmutatnátok, hogy ezt hogy csináljátok? Jaj, micsoda rohadt banda. Ez velünk jön? Viszontlátásra. Fogadjuk, jó pénzt ér mindegyik. Szevasz. Teljesen elment az eszed. Megmondtam, hogy nem mutatkozz a városban. Befelé. Hello, Sheriff. Mit parancsolnak? Kezdetnek elég, ha ad 800 dolcsit, ezért olcsón adjuk. Hogyne, természetesen. Hol sikerült elkapni őket? A városban. Nem. De. Jól zárja be őket, Sheriff. Hogyne, persze. Gyerünk! Mozgás befelé! Gyerünk! Jó van. Na, gyorsan, te is! Gyerünk már! Befelé! De sheriff! Kus legyen, menj már! Úgy látszik, nincsenek tisztában azzal, hogy kikkel van dolguk. Itt írja alá. Fejenként 500. Rendes magától. Viszlát, Sheriff. Még látjuk egymást? Viszlát! Ó, majd elfelejtettem. Üdvözöltetem Mr. Parkert. Köszönöm. Várjanak csak, tehát maguk azok? Igen, mi vagyunk. Mit csináljak ezekkel? Hát ők is Parkernek dolgoznak, nem? Mint mindenki más San Joséban. Akkor mi a probléma? Akkor azt hiszem, hogy nincs sok értelme, hogy itt tartjuk őket lakat alatt, nem igaz? Néhány napig hadd hűsöljenek csak. Aztán veresse magát fejbe velük, kötözzék meg. És hogy még hitelesebb legyen a dolog, írjon ki fejenként 500 dolcsi fejpénzt rájuk. Élve vagy halva. Ugye tudják, hogy Parker nem akarja, hogy a missziós telep körül szaglász? Persze, tudjuk. Jó.
Megmondanád végre, mi a nyavaját bujkálunk itt, mint valami lótolvajok? Először is éppenséggel lótolvajok lennénk. Legalábbis próbállak megtanítani a mesterséget. Akkor meg mire várunk? Arra, hogy ide jönnek hozzánk a lovak? Hogy a fene enné meg a lovakat? Menjünk inkább a missziós telepre. Nem tudom miért, de valami azt súgja nekem, hogy... Ez megvan, vagy 30, ha nem több. Fogadsz velem? Menj már, te csökönyös szamár! Indulj már! Két fáradt összvér. Két mi? A rossz seb, ez sem bevéd, menj már! Úgy tűnik, megint lerobbant a járgányuk. A változatosság kedvéért. Segítünk neki? Nem. Gyerünk! Már, ne! Örökre itt maradunk, ha csak valami csoda nem történik. Úristen! Megtörtént a csoda, papa! Mi történt? Hello! Gondoltuk, hát a segítségre szorulnak. Milyen jól gondoltál, bizony. Lecsövekeltek, és az Úristennek nem hajlandók mozdulni. Na, lássuk csak. Hopp. Na, mindjárt megoldjuk, Miss. Kapaszkodjon csak a karomba. Úgy kihúzzuk, mint a villám. Későre jár, hadnagy. Kész? Aha. Na, akkor indulás. Makacsok ezek, mint az összvér. Indulás, vagy szétrakom a seggét. Na, indulás. Elindul! Ez igen, nem tudom, mit mondott neki, de jól megmondta, az biztos. Kapitány. Óra sem érdemes. Már mennek is tovább? Azt már nem, itt maradunk éjszakára. Tudják mit? Maradjanak maguk is, a lányom csodálatosan Bizony. főz. Hé, azt mondja, jól főz. Mit szólsz? Hol akarja elmosni? Kicsit följebb. Itt jó lesz? Aha. Igazat mondtak. Nagyon jól főz. Sosem ettem babot ilyen babosan. Köszönöm. A csillagok úgy ragyognak ma este, mint a gyémántok, nem igaz? Különösen a nagyobbak. A kicsik azok nem annyira. Jé, tényleg. Erre sohasem gondoltam. Na hát maguk titkos ügynökök mindent tudnak. Hát azt tudja, hogy a folyók mind egy irányba folynak. Nem. Hát azt tudja, szóval, hogy mi ketten, szóval... Szóval... Merre mennek tovább? Északnak. Hová? Felészaknak. Nagyon szép odafent. Majd meglátogatom, ha akarja. Aha. Én... Jaj, hadnagy úr, ne! Kérem. Hé, hadnagy! Ó, Szent Mózes! Nem tudtam, hogy a titkos ügynökök éjjel is dolgoznak. Bizony, mint a lótolvajok. Hát itt jönnek már! Hadnagy úr elfeledkezett a kötelességéről.
Igaz, kapitány úr, de a titkos ügynök is csak ember, nem igaz? Nem. Ez parancs? Igen, ez parancs. Asszonyom, kisasszony, örventem a szerencsének. Szevasz, öcskös, fel a fejjel. Már sokkal jobban hangzik. Beteg szegény. Vegyenek egy hordó viszkit és gyógyítsák meg. Viszlát! Viszontlátásra. Viszontlátásra. Bárcsak mindenki ilyen bőkezű volna, mint maguk. Egy hamar milliómosok lennének. Na menjünk, hadnagy. Igenis. Aranyos fiúk. Ugye? Azok bizony. Holnap megy egy kocsi Chihuahuába. Az nem jó? Nem, az átmegy a határon, tele lesz csóró mexikóiakkal. Inkább várjunk néhány napot, akkor jön a San Antonio Houstonjára. És hol akarod feltartóztatni? A folyónál? Nem, az túl messze van, sose érünk vissza. A legalkalmasabb hely egy postakocsi kirablására a posta. Mire? Amikor Mire? az utasok fáradt tagjaikat Kiesztálja. nyújtóztatják. És a vezető mellett nincs őr. Na mi az, mit bámulsz? A testvérekhez mennek, szenyor. Milyen testvérek? Hát akik a missziós telepen vannak. Nézzék, mit tettek velem. Elmegyek, hogy megbánjam a bűneimet, erre feloldozásként ezt kaptam a szemem alá. Neked aztán komoly bűneid lehettek. Nem, szenyor. Valamikor azok a szerzetesek szentek voltak, de most ördögök isznak, káromkodnak, még szerelmeskednek is. És a Johnny megyünk... Kaptok a szemetek alá. Bizony, szenyor, látja. Na jó. Nem, rossz. Nem úgy értem, megnézzük azokat a testvéreket. Komolyan, szenyor. Mi az, hogy? Gracias, muchas gracias. Pablito, segítenek rajtuk. Megfingatják a szerzeteseket. Ez a disznóság, hogy a papok verik a népet, téged is kihoz a sodrodból? Nem. Úgyhogy ha azt hiszed... Nem hiszem az egyáltalán. De furcsa, hogy Parker 4000-et ad, hogy hunjunk szemet. A sheriff azt akarja, hogy kerüljük el a részeges szerzeteseket. Valami itt bűzlik nekem. És többet szaglintok, mint rongyos $4000. Mit gondolsz? Na, és? Hát... Nyisd ki, testvérem, ne félj! Sí, padre. Az Úr legyen veletek. Mi bajod? Isten hozott, testvérem. Tudjátok, amikor jön valaki gyónni, vagy ha egy fáradt utas kopogtat a kapun, így üdvözöljük. Az Úr legyen veletek. Erre a válasz, veled is, testvérem. Aha, ismerjük ezt. Hogy adja a szendét? Hol tartják vajon a piát? Hamarosan kiderítjük. Isten hozott, testvéreim. Ki kellene szedni belőlük a dolgot, Bambino? Ne aggódj, és ne hívj Bambinónak. Micsoda banda. Ki itt a főnök? Tegyük föl, hogy én vagyok a nyájpásztora. Miben segíthetek? Tegyük fel, hogy ez a zarándok gyónni akar, ez az utazó pedig megpihentetné fáradt csontjait. Az utazó pihenni tér, a zarándok megtisztul bűneitől. Jöjjön velem, jöjjön. Jöjjön. In nomine Patris. Az atya... Hé, mit csinálsz? Semmi, csak...
Hé, hová mész? Nyomtató fülkébe. Csinálhatták volna nagyobbra ezt a vacakbódét. Ez az én helyem, testvérem. Te térdelj le, szemben a ráccsal. Muszáj letérdelnem? Ülhetsz is, ha úgy kényelmesebb. Igen, és akkor tessék, tessék. Na jó, hát akkor kezdjük. Nos. Ez az első gyónásod, ugye? Igen, és ahogy elnézem, az utolsó is. No, mondd, fiam. Mit? Hát nem azért jöttél, hogy meggyónj? De. Többek között azért. Hogy többek között? Hát például feloldozásért. Előbb meg kell gyónj, aztán feloldozlak. Jó. Hékás, figyelmeztetlek. Nehogy eláruljál. Nem, rajtam kívül egyedül ő tartja számon. Nem. Kettőnk között marad, vagy nukugyónás. Rendben. Kezd el, fiam. Mit kezdjek el? A gyónást. Szóval, anyám azt mondja, a börtönben született. Folytasd, fiam. Aztán úgy 12 éves koromban az öregem bevett a csapatba. A lótolvajokhoz. Mert az egyik srácot kinyírták. Na persze megbosszultuk. Azóta ez a szakma. Ennyi elég is lesz. Na és most? Vezekelned kell, és meg kell bánnod bűneidet. Megbántam. És most oldozz fel, ha van fél a pucában. Nem értelek, fiam. Nem, mi? Na oldozz fel, halljuk! Hogy nem, már is oldozlak. In nomine Domini ego. Mit csinálsz? Segítség! Már kezdte a műsort az ürget. Először csak magában beszélt, aztán nagy ravaszul rám akar támadni egy gyoporoggal. Én csak meg akartalak áldani, testvérem. Gyoporoggal. Valami bűzlik itt nekem. Most pedig te gyónsz. Miért veritek a csóró mexikóiakat? Nem mi verjük őket, hanem Lucifer. Igen, a megtestesült Lucifer. Ismered? Sohasem hallottam róla. Biztos a keleti partról jött az ürge. Na, szóval, ha ez a Lucifer, vagy hogy a fenébe hívják, ide tolja a pofáját, küldjétek a fenébe. Az úr legyen veletek. Ismerjük a járást. Deo gratia. Szabadíts meg, Uram, minket a gonosztól. In nomine Patria et Filii et Spiritus. Merre van a sheriff hivatal? Arra, lefelé. Köszönöm szépen, visz rád! Te, oda nézz! Na hát, milyen kellemes meglepetés. Mi is éppen ezt mondtuk az imént, igaz? Igaz. Azt hittem éjszaknak mennek. Megyünk is, de előbb át kell adnom ezt a levelet, Mr. Stingeri Smithnek. Igen. A jó öreg Stingerinek, jó haverünk, most éppen nincs a városban. Oh. Majd mi odaadjuk neki, ha megérkezik. Mit mondjunk, ki küldte? Várjunk csak, Murdoch. Igen, Murdoch atya. Egy szerzetes, akivel néhány nappal ezelőtt találkoztunk. Azt is kérte, hogy mondjuk meg Mr. Stingerinek, hogy ne felejts el kitenni a madárijesztőket. Igen, ezt mondta. Jó, mi majd megmondjuk neki.
Egyébként, hogy van a család? Jó, lent vannak a missziós telepen. A missziós telepen? Igen, azok a jámbor szerzetesek jól feltáplálják a kis Ebenézert. Etesse csak az anyja, az a moslék, amit azok a papok esznek, kikészítheti a gyerek hasát. Hát akkor a viszontlátásra is. Még egyszer köszönöm. Viszlát! Na, most már foglalkozunk a postakocsival. Ne ugorjunk ki előtte a missziós telepre üdvözölni őket. Ne. Felülsz a nyeregbe, és felderíted a terepet Apacs megálló mellett, mert ott fogjuk feltartóztatni a kocsit. Most? Most. Az 20 mérföld innen, és mindjárt besötétedik. Pofa be, mozgás! Csökönyös barom. Gyere a mamához, kicsi. Mindjárt alszik. Papa, én még nem vagyok álmos, kimehetek egy kicsit? Jó, de nem maradj sokáig. Olyan szép este van, csak járok egyet. De ne menj ki a telepről. Nem, papa. Nehogy eszedbe jusson kimenni, hallod? Hello! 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 Mit keresel te itt? Hogy én mit keresek? Szolgálatban vagyok. A fal tetején. Hát, igen. A kapitány úr parancsára szemmel tartom ezt a falat. Bizony. Várj meg! Azért vállaltam a Ha egész éjszaka inni akar, vigye fel az egész üveget a szobájába, mi éjfélkor zárunk. Hé, mit csinál? Hol a fenében van a sheriff? Eltűnt. Mi? Elment, Ombre. Már egy hete. Nem tudja, hol találjuk meg Stingery Smith-t? A sitten. Hogy? A sitten. És ki zárta be? Hát gondolom a sheriff. Akkor nem is csodálom, hogy eltűnt. Na, menjünk. Hány óra? Hajszál pontosan 10. Menjünk! Talán még itt vannak a városban. Most mit csinálsz? Kezelésbe veszem azt a két ügyet. Erre most nincs idő. Egyébként jól átvertek titeket. Mit akarsz ezzel mondani? Hát csak azt, hogy úgy titkos ügynökök ezek, mint én. Két úton még hozzá profi. Micsoda? Jól hallod. Na, nyergeljetek és induljunk. Parker új szállítmányt küldött hozzá lesznek. Szeretsz? Eltaláltad. Itt akartok maradni? Szeretnénk. Nagyon jó a föld is, meg minden. És a rendőrfőnök úr nekünk adna egy régi parasztházat, de a püspök nem engedi. Ó, a püspök? Igen, a püspök. Biztosan azért, mert protestánsok vagyunk. Minek mondtátok meg neki? Menj vissza gyorsan a kocsira! Kicsenkezz! Gyerünk már!
Nyissák! Kinyitni! Úristen! Visszajöttek! Siessetek, testvérek! Gyertek ki! Siessetek már! Mire vártok? Ki az? González megy az ördög vinni el! Nyissátok ki gyorsan a kaput, mielőtt még betöri! Nyisd ki, ne félj! Nyissátok ki! Híhoz te pultász! Félre az útból! Az úr legyen! González-szel és csapatával! Caramba, majdnem tele van! Vamos, muchachos! Munkál gyorsan! Vamos, vamos! Madre mia! Ez van vagy egy tonna. Hé! Ráértek imádkozni később is, most munkára! Igenis! Gyertek, testvéreim, majd utána imádkoztok. Hamar, siessetek! Vamos, hermanos de prisa! Vamos, anda! Ez az utolsó kapitány! Bueno! Hé, te pap! Tegyétek be ezt a kocsiba! Itt vagyok. Jacinto! Sí, señor. Hozd a lóvét! Igenis, kapitány. Hé, te pap, ide! Ez $50,000, testvérem. Vigyázzatok! Vagy Parker szentatya áldását adja rátok. Kész vagy, Jacinto? Kész, uram! Akkor indulás! Na, Jacinto, itt maradok! Ó, madre de Dios! El diablo! Segítség, atyám, védjenek meg! Most minden rendes csuhás tartsa fel a kezét! És most minden igazi csuhás behúz egyet a hamis csuhásnak. Maradék csuhások jelentkezni. Lőd le! Ajszizanyám! Mi történt, Jesse? Jesse! Maradj itt és ne mozdulj! Ez volt az utolsó alkalom, hogy fegyvert csempésztetek át a határon, igaz? Muy bien. Csak el ne felejtsétek. Te Júdás. Kis hián megölte. Csak kíváncsi voltam, hogy mi folyik itt. Te talán magyarázatot tudsz adni. Hadnagy úr, mi történt? Hadnagy? Igen, hadnagy, méghozzá titkos. Az ég óvjon minnyájunkat Parker bosszújától. Mostantól a mexikói banditák is rajtunk verik el a port. Miből gondolod? Parker fegyvert és lőszert ad el a határmenti banditáknak. Nálunk bonyolítja a kereskedelmet. És ez a bankja is, ugye? Pontosan. Sajnos ezt magamnál kell tartanom, mint bizonyítékot. Könyörgök, ne. Ha Murdoch nem találja itt, el se tudom mondani, mit fog művelni. Én el tudom mondani, hogy az égvilágon semmit, ameddig én és a kapitány itt vagyunk. De egy egész horda banditával kell megküzdeniük. Mi az egy horda bandita két titkos ügynöknek? Hé. Láttad Stinger Smith és a társait? Az a helyzet, hogy a börtönben vannak. Mi a fene? Igen, a sheriff visszajött, rács mögé dugta őket, és újra elment. Menjünk. Hé, várj csak! Jó éjszakát, szenyor. Hány óra? Hát, úgy 10 körül járhat. Na,
Ide a kulcsot. Tessék. Megint bezárt. Igen, menjünk. Elkapom azt a hájas. Menjünk. Ha addig élsz is. A puskákat, fiúk. A rohadt életbe. Most nagy a pofát. De ha kijutunk innen. Hol a fenébe voltál? Bocsánat, señores. 10 utána vár önkiszolgáló. Jó éjszakát, viszontlátásra. Cabrones, hijos de putas. Mostanáig tartott, amíg körülnéztél azon a rohadt állomáson. Mi bajod? 45 mérföld 2 óra alatt nem is rossz. És mi a helyzet? Szomorú, nagyon szomorú. Mi? Szomorú? Mármint a kocsiban ülők számára. Hadd halljam. Már megint? Igen, ismétlés a tudás anyja. Amikor beáll a kocsi... Hova áll be? Az apacspostai megállóba. Jó, tovább. Bemegyek az állomásra, és rád fogom a fegyvert. Te nyúlsz a fegyvered után, riasztólövést adok le, te feltartod a kezed. Erre én elindulok kifelé, te még előttem. Beszállás! San Antonio, Houston! Beszállás! Na, akkor indulás. Ez lesz az első munkád. Nyugi, és megy minden, mint a karikacsapás. Úristen! Jól, Harry. Ugye nem lesz semmi baj az úton, én úgy félek. Ne aggódj, Ágnes kedves. Amíg engem látsz, nem lesz semmi baj. Igen, tudom, de... Nincs ok aggodalomra, hölgyem. Nem szoktak közvetlen pihenés után feltartóztatni kocsit. A lovak frissek, a kocsis kipihent. Nem, bízzon bennem, egy darabig teljes biztonságban lehet. Komolyan? Igen, én is. Állítsd meg a lovakat, ne dühíts fel, ajánlom! Igenis. 1-2. Mi az a cambogás? Igen. Jaj, Harry, úgy félek. Ne, Ágnes, maradj csöndben. Hallgasson rá, Ágnes. Hallod, Ágnesnek szólít. Igen, de ha egyszer ez a neved, biztosan meghallottam. Ne idegeskedj. Na, mozdulj te is, Dagi. Ne sírjon, Ágnes. Hé, fel a bancsokkal! Ez váratlanul ért mindenkit, mi? Hallgass, maradj nyugton. Legalább kiszellőztetted egy kicsit azt a bájos agyad, mi? Te vérfegyvercsempész. Nyomás le az öveddel. És nyújtsd át szépen a lóvét. Ha, át akarsz rázni, koma. Egy ezresre még jössz. Gyorsan, mert begurulok. De ugyan, aprót nem kérek, tartsák csak meg. Nekem sajnos mennem kell, hölgyem. Viszlát! Hogy mik vannak? Egyben vagyunk, látod? Mi is, és a pénzünk is. Hogy mondta? Nem szokták a kocsit megtámadni a pihenő után?
Ébredj, Henry, ébredj! Jaj, ne haragudjon, atyám! Bocsásson meg, atyám. Ugyan már, megesik mindnyájunkkal, még az angyalokkal is, talán velük ritkábban. Valaki jön! Lóháton? Nem, gyalog. Hadd nézzen. Talán gyónni jön valaki. Biztosan. Kétlem. Az úr tegyen egy golyót a szemed közé. Te ide, figyelj! Nem öllek meg most azonnal. De csak azért, mert állítólag a testvérem vagy, de ha nem adod ide azonnal a részemet, darabokra szedlek. Hát nem az volt a feladat, hogy kiraboljalak? Hát ez meg milyen süket duma. Én csak meg akarom mutatni, hogy már is mennyit tanultam tőled. Mit szédítesz? Hát tudod, lehet, hogy te vagy a nagymenő, de én sem vagyok kutya. Ezt csak azzal bizonyíthattam, ha előbb érek ide a telepre, mint te. És ráteszem a kezem egy nagy halom pénzre. Nagy halom? Hol van? Hát itt a telepen. Parker kényszerítette ezeket a szegény csórókat, hogy fedezzék. $50,000. Ehhez mit szólsz? Lássam azt az 50 rongyot. Az úr legyen vele. Jó. Minden rendben? Köszönjük, hogy eljött, kapitány. Miért? Most, hogy itt a Ez a kapitány, ne kötelességem. aggódjon, Hol a nincs lóvé? mitől félni. Hogy mi? A pénz. Clementino testvér. Végére Menj, járunk. hozd ide az Gondolj ördög szépen. ajándékát. Szedd a lábad! Szí. Tudja, ők farmerek. Igen. Ennek ellenére kedves emberek. Tessék, atyám, az ördög ajándéka. Elmehetsz. Hát nem iszonyatos, kapitány. De, iszonyatos. Hadnagy. Maga elintézi a hátralevő dolgokat, addig én elviszem a szállítmányt a főhadiszállásra. Talán jobb volna, ha én vinném. Nem, uram. Nem. Akkor már inkább vigyük együtt. Hadnagy. Igen, de később. Jó, később. Addig mindenki fogja a fegyverét, és legyenek készenlétben. Milyen fegyverét, kapitány úr? Hát persze, nem őrület, ezek nem viselnek fegyvert. Padre! Padre! Jönnek! Nyugalom, testvérem, Álljanak be a nyugalom! kocsiba. Gyerünk. Tartsák zárva a kaput, és próbáljanak időt nyerni. Be fogja törni. Buzdítsd a fiúkat. Jó. Rajta, testvérek! Ne reszkessetek! Állj! Hová megy az a bolond? Na, ebből elég. Tartsd rajta a szemed, Denver. Igen, uram. Kinyitni! Kinyitni, azt mondtam! Ez az úrháza, testvéreim. Ha békével jöttök, beléphettek. Kinyitni, de rögtön! Csak ha békés szándék vezérel. Megbudjant a vénycsúgás. Na jó, vegyétek le a fegyvereket. Na, gyerünk, fiúk! Alphabet Dilis. Azt hiszed, ez a ruha megvéd mindentől? Úgy látom, nem volt elég neked, hogy hirdesd a szent igét.
Újabban barátságtalanul bántok az ügyfeleimmel? Erdok! Igenis. Hozd a lóvét és robbansd fel ezt az istállót. Nem tehetik. Csönd legyen, véhülye! Mi az, Murdoch? Egy árva garas sincs a kútban, Mr. Parker. Mi? A pénzt. Ti akartátok. Murdoch, te jössz! Na, a tűnés innen mozogjatok. Azt mondtam, tűnés az útból. Na, fiúk, most én mondom, hogy mozgás. Gyertek, testvérek, ezt nézzétek! Jól megcsinálták. Megint te! Igen, mi? A törvény. Trinity! Eldobni vagy kinyitfantom? Kérem, Uram! dobja el! Ez megöli a lányomat. Vége a műsornak, fiúk! Várjatok! Kislányom, Istenem, kislányom. Ez jó húzás volt, Murdoch. Na, nézzük egy csak pillanat. Előbb egy kis apróság, ugye? Az 50 000. Szép munka, fiúk. Hová mész, te hülye? Gyere ide. Vigyázz rá! Maradj itt. Hé, fiúk! Gyerünk, gyerünk. Gyertek, fiúk, segítsenek! Gyertek! Hasznát tudja venni ennek? Én nem. Talán ők. Hasznát tudják venni ennek? Hé, állj! Igyekezzetek már! Állj, azt mondtam! Üres! Menjetek! Az enyém! Takarodj az utamból! Az az enyém! Az enyém! Enyém! Elvette! Utána! Gyerünk! Trinity! Kapd el! Az enyém! Nem az enyém! Te jó Isten! Nálad van a zsák? Azt hiszem! Szálljatok le rólam! Kergessétek ki a kufárokat Isten házából! Gyerünk! Adjatok nekik, fiúk! Keményebben! Megvan, kapd el! Dobd át a falon!
Ez a rohadt kapu! Hát ez bizony be van zárva, barátom. Gyere, az őröngyalognak kevesebb dolga lesz, ha ide állsz szépen. Gyere. Szétszedlek te. Az erőszak az erő hiánya. Az ész az erő. Átkozom. Te nyomdás! Kérsz egyet te is! Ne álljon, Jesse! Apa! Siessetek! Siessetek, testvéreim! Jól van. Nesze! Na! Nesze! Ki volt az? Nesze! Szálljatok le! Nesze! Mi olyan vicces? Ide! Kapjátok el, fiúk! Passzol! Egy-két Passzol! Gyere! Ide! Ide! Ez az! Gyerünk! Jön, vigyázz! Kapd el! Dobd a zsákot oda a tök közé! Hey! Ne, Jesse, ne! Apa! Ez tök! Jaj! Dobd fel a korlát mögé! Megvan, Bambino! Igen! És ne nevez Bambinónak! Itt van! Egy, két, Mire jó ez a sok erőszak? két, három, négy! Jól van. Óvatosan! Na, ahogy mondtam, semmi az egész. Igen, de ezt most elviszem. Viszlát vagy. A szerzetesek álljanak az egyik oldalra, az összes többi a másikra. Na tessék. Köszönjük, Filippides testvér. Nem hittem volna, hogy időben ideértek. Nagyon ügyes. Köszönöm, atyám, mindent elkövettem. Te küldted Filippides atyát a csendőrökért. Elment az eszed? Nem, kapitány úr, én küldtem értük. Nem azért, mintha önökben nem bíztam volna, de ugye nem tudhattam, hogy itt lesznek-e időben. Ugye nem hibáztam? Nem, de... Padre. A védangyalaink, uram. Nélkülük már rég végünk volna. Örvendek, mister. Mister? Kapitány, nekünk vissza kell menni a főhadiszállásra. Igaza van, hadnagy. Na hát, megszólalásig hasonlít egy lótolvajhoz, akit már jó ideje üldözünk.
Ezt már más is mondta, igaz, kapitány? Igen. Elképesztő. Uram, itt az $50,000 Parker mocskos pénze. Vigye el a bíróságra. Micsoda bámulatos hasonlóság. És uram, esküszöm úgy hasonlít arra a lókötőre, mint az ikertestvére. ez a jutalom, amit a kapitány kapott Parker 5 emberének elfogásáért. De hát ez önöket illeti, a törvény szerint is. Igen. Elképesztő hasonlóság. Elég nekünk a fizetésünk. A kormány büszke lehet magukra. Viszontlátásra. Viszlát. Viszlát. Padre. Remélem elégedett vagy. Az összes pénz elúszott, hiába dolgoztunk ennyit, mert egy csendőr felismert. Igen, Az de... az igazság, hogy ezt elszúrtad, öregem.